Sok szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket a Méhecske csoport karácsonyán. Karácsony közeletével fények gyúlnak az ablakokban, az utcákon és a szívekben. Ez az ünnep a békességről, a szeretetről mesél, nem csak a gyerekeknek, hanem a felnőtteknek is. Fogadjátok sok-sok szeretettel a gyermekek karácsonyi meséjét. Szabad. Jó estét kívánok! Meg ne ijedjenek, itten kompánia, semmit se féljenek, lépünk mi a házba, azon kérelemmel, szabad-e bejönni ide Betlehemmel? Szabad. Tobi, előre, Tobi. Lili, nézzük csak, két kis bárány született, gyertek csak közelebb, mi történt veletek? Mi történt veletek? Nem is vagytok ti igazi bárányok, ilyen csúszúrószörű állatokat még életemben nem láttam. Jaj, mi ezután mindenki rajtam fog nevetni. Mit csináljak veletek? Noha még eldöntöm, nevet adok nektek. Te leszel szúrós, te meg tüskés. Mondd, valóban annyira csúnyák vagyunk? Nem tudom, de nézd, otthon anyánk, bújjunk hozzá, és kérdezzük meg tőle. Menjetek innen, szigetszeszek a fejemben, menjetek innen. Dani, mit tegyünk tüskés? Még anyánk is elkaszik minket, olyan csúnyák vagyunk. Dökjünk meg! Hova gondolsz? A puszta tele van falkasokkal, meg aukákkal. Várjunk néhány napot, hát ha megszállnak a többiek, feküdjünk le. Kicsit megvettem, mert nem fognak elférni tőled az angyalok. Mennyből az angyal eljött hozzátok, pásztorok, hogy Betlehembe, sietve menve, lássátok, az Isten fia, ki ma született, jászolban. Fénába fekszik, barmok közt nyugszik, Jézuska. Ó, ezek a úristen angyali pásztorok, keljetek, ébredjetek! Ne féljetek, pásztorok, nagy örömet hirdetünk, megszületett a Messiás Betlehemben. Menjetek a városba, ott találjátok őt egy kis sálomban. Újrába feltenve, jászolva tetetve. Halljátok, pásztorok? Halljuk, hogy ne hallanánk. Legő. Rögves induljunk Betlehembe. No, lassan a tesztel, és mi legyen a bárányokkal? Te ilyen szép napot, te a bárányaiddal törődsz? Ádám, Nem lesz azoknak semmi bajuk. Boti, botont hangosan. Mit tudhatod? Mit tudhatod te? Figyelj, hogy a pásztor soha nem hagyja a nyáját. Nézzétek! Milyen vénes Az égbolt. milyen vénes az égbolt. A messiás. A messiás onnan, menjünk oda.
Na jól van. Jól van, menjünk hozzá. Pásztorok, keljünk fel, hamar induljunk el. Betlehem városába, rongyos is hálósába. Siessünk, ne késünk, hogy még ezen éjjel odaérhessünk. Mi Urunknak tiszteletet tehessünk. Oda oldalra menjél. Dani, mondja. Elbánták. Nem mond, ki az a meghiát? Hallottad, egy ma született kisgyermek. Nem lehetett szép gyermek, ha ilyen szélű angyalok eltették a biája jötték. Arra gondoltam, hogy megnézhetnék ezt a gyermeket. Jaj, a farkasoknak a okán. Félsz? Én? Dehogy. Akkor ne titobázzunk itt, induljunk, mit tartanunk. Ide hozzá, nem fértek most, hogy fel. Oda menjünk. Gyere, gyere. Isten tudod, Ádám. Hangosan. Szabad-e bejönni? Szabad-e bejönni? Ne féljetek, pásztorok vagyunk. Angyalok adták hírül, hogy megszületett a mesiás. Isten, Hódoljuk előtte. eljöttünk, hogy hódoljunk előtte. Isten hozott benneteket. József vagyok Názáretből, ő pedig a hitvesen Mária. És a gyermek. És a gyermek? Hol a gyermek? A jászolban. Karácsonynak éjszakáján, Jézus születése napján, örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus megszületett. Jézus ágyán nincsen paklan, jaj, de fázik az ártatlan, hogy is lehetne lunyhája, elveszett a báránykája. A jászolban megfagy szegény. Jaj, szegény befázik, könyvbe itt üllázik, nincsen neki párnája, sem citranyos szójája, a széna, lágy párna, marmójász a melegítő kályhája, ököz a már leheletére állja. Látom, sok mindenben szükséges szemetek. Fogadjátok el, ajándékolt egy kis olyat sajtot túl. Köszönjük, hangosan. Önök hoztak kenyeret, friss tejet. Köszönjük. Köszönjük, jó pásztorok. Olyan. Boldogok vagyunk, hogy a kisded nem a hatalmasoknak és a gazdagoknak mutatta meg magát, hanem nektek szegényeknek. Kis bárányka. Mint ajándékot adnak a kisdednek. Dani. Ó, bár csak mi kaphatnánk valami. Látod, fázik, vidák szegény. A puha búzán tenne, oda búzhatnánk, és melegíthetnénk. Menjünk közelebb. Hova gondolsz? A gazdánk meglát, és meakás lesz. Ne félj, gyere, én megyek elő. Tüskés, szúrós, mit kerestek itt? Maradjatok távol a kisdettől, még felsértitek a bőrét. Hely, azt a teremtette, hiába beszélek, de várjatok csak, ellátogatni a bajotokat. Minden
Jó? Jó, jó, jó. Hangosan. Tobi, pásztorok. Tobi, nézd a bárányaidat. Tobi, nézd a bárányaidat! Hihetetlen csoda történt. Ádám, ilyen sejmes és puha. Állatokat még életemben nem láttam. És hófehér a szőrük. Milyen hófehér a szőrük. Mi történt? Ez nem lehet igaz. Az én gyönyörű bárányaim, az én legszebb bárányaim. Mindenkinek meg kell mutassam őket. Nagyon hideg ez az istáló, még megfogy a gyermek, én pedig még nem is adtam ajándékot. És magyar legyen. Legyenek hát a világ uráim, a világ legszebb bárányai. Köszönjük, jó pásztor, hogy a fiamnak a legkedvesebb ajándékot adtad. Nézd, már nem is fázik. Álljatok föl. Mindenki odafordul. Állj föl, Dani. Jó emberek! Ne zárjátok be a szíveteket ezen a szentélyen, tárjátok ki, fogadjátok be, és megessétek a kisdedet. Nagy örömmel ma született, aki utána földet edett. Mária karján égi a lény, isteni kisded szűz meg ölén. Egyszerű pásztor, jöjj közelebb, nézd a te édes Istenedet. Szíveinkből a szeretet ki ne aludjék. Ég a gyertya ég, fusson a sötét, szíveinkből a rosszasság kitakarodjék. Ég a gyertya ég, nő a fényesség, sötét földhöz a fényesség egyre közelébb. Ég a gyertya ég, az adventi még, azt hirdeti, azt lobogja, Jézus boldog légy. És akkor jázni, légy szíves, üljön be a szomorúhoz. A kislányt elkapcsoljuk. Fogadják szeretettel a csoportunk egyik kis művészét, aki zongorázni fog nekünk. Karácsonyi dalokat Karácsonyi játszani, dalokat. eljátszani. Először meghallgatjuk, és utána megkérjük mindenkit, hogy énekelje velünk ezeket a szép énekeket. Szerintem mindenki ismerni fogja őket. Először eljátszod, és Eljátszani, mert hívjuk az ügyeket. Menj az angyal.
örvendjünk, elküldötte ő szent fiát Istenünk. Betlehemben fekszik rongyos jászolban, azért van oly fényesség a városban. Karácsony, nagy karácsony, kisült el már a karácsony, ha kisült már idevére, hadd egyen meg elejére. Jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gyertya, itt egy szép könyv, ott egy labda, jaj, de szép a karácsonyfa. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, Jászmin! Elfognád a másik szélre, oda, közben